Lővei Petra hárfajátéka köszöntötte a dr. Molnár István Egységes Gyógypedagógiai Módszertani Intézmény óvoda, általános és készségfejlesztő iskola kollégium fennállásának 40. évfordulója alkalmából rendezett ünnepség vendégeit. A programra az intézmény egykori és jelenlegi tanárait, vezetőit, valamint a város és a tankerület vezetőit is várták. Tóth Lajos Árpád tankerületi igazgató nyitóbeszédében elmondta, egy ilyen jubileum számvetésre is készteti az intézményhez kapcsolódó szakembereket. Ez a sommázás azonban nehéz, minthogy egy emberöltőnyi időszak jelentős történéseit kiemelni szinte lehetetlen feladat. Hangsúlyozta a közösség az itt dolgozók csapatmunkájának fontosságát, amely nélkül az intézmény fennmaradása elképzelhetetlen volna. A jubileum arra kötelez minket, hogy visszaemlékezzünk. Rendezgessük emlékeinket, és közben számba vegyük az eltelt 40 esztendő tapasztalatait. Azokat a megteremtett értékeket, hagyományokat, melyek megformálták az intézmény arculatát, és azokat az embereket, akik munkájukkal, szolgálatukkal valamennyien hozzájárultak az iskola jelenben képviselt értékeinek megalapozásához. Szűrés István alpolgármester köszöntőjében elmondta, a dr. Molnár István intézmény hiánypótló, és igen fontos szerepet tölt be a város és a térség életében. Én úgy gondolom, hogy a Hajdúvőszemélyi Városnak minden intézmény nagyon fontos. Egy-egy intézmény jelenléte rangot ad a városnak, ugyanakkor ha valamilyen típusú intézmény hiányzik a város életéből, az valahol űrként hiányként jelenthet. Hát én mindenképpen büszke vagyok arra, hogy 40 évvel ezelőtt úgy döntöttek, hogy a középsúlyos értelmű fogyatékos gyerekeknek egy bentlakásos intézményt hoztak létre. Nem volt ez egyszerű küzdelem annak idején, de a város kiállt az érdekei mellett, és végül megvalósult itt az intézmény, és azóta is sikeresen működik. Én úgy gondolom, hogy ezeknek a gyerekeknek, akik itt nevelkednek, nagyon fontos, hogy megkapják azokat a kezdő lépéseket, amelyeket ugyan most még nem biztos, hogy hasznosítani tudnak, de amikor felnőnek, és egy kicsit megpróbálnak önállóak lenni, akkor ezeket a tudás, ismeretanyagot fel tudják használni. Tótné Csiszár Éva intézményvezető pályája teljesen összefonódott a dr. Molnár István iskolával. Én óvónéninek készültem annak idején. Egy véletlen szerencse volt, hogy találkoztam akkor igazgatóval, Horváth Nékozma Ilonával, aki arra kért, hogy szükség lenne egy emberre, egy nevelőtanárra itt az intézményben. Kijöttem, megnéztem a gyerekeket, nem voltam teljesen biztos magamban, de aztán az első év után már teljesen biztos voltam benne, hogy én ezt szeretném csinálni, és elvégeztem a gyógypedagógiai tanárképzőt. Tulajdonképpen én az iskolába végigmentem minden egyes részen, voltam a kollégiumban, aztán iskolában tanítottam, voltam itt óvonéni, voltam nevelőtanár, voltam gyermek- és ifjúság védelmi felelős, sportszakkör tag, közalkalmazati tanács elnöke. Tehát tulajdonképpen végigjártam mindent a ranglétrán, míg felkért Tóth Jánosné igazgatóasszony, hogy legyek a helyettese. 9 éven át helyettese voltam, amikor ő nyugdíjba vonult. Nem gondoltam arra, hogy intézményvezető leszek, nem bíztam magamban eléggé. De akkor, amikor a Hajdú-Bihar megyei önkormányzat felkérte erre a feladatra, azt gondoltam, hogy ezt a lehetőséget, ezt az egy évet meg kell ragadnom. És akkor egy év után talán életem egyik legcsodálatosabb éve volt, amiből a mai napig is táplálkozhatok, mert csodálatos volt intézményvezetőként átlátni, és mennyivel megváltozik az ember szemlélete, mennyivel komplexebben látja az egész intézmény életét. Első ciklusom után a második ciklusomat folytatom most. Én azt gondolom, hogy egy másodperce sem bántam meg, hogy ide kerültem ebbe az iskolába. Szívemmel, lelkemmel itt vagyok a gyerekekért. Nincs számomra fontosabb, mint hogy a gyerekeink boldogabbak legyenek, és kapjanak meg mindent azért, hogy ők az ő életüket tudjuk segíteni, hiszen azt gondolom, hogy nélkülünk nekik nem lenne könnyű. A rendezvényen Horváth Nékozma Ilona nyugalmazott igazgató is részt vett. Ő már az alapítás évétől, 1979-től is az intézményben dolgozott.
Hát akkor még meglehetősen kihalt volt, mert induláskor csak 29 gyerekünk volt 3 tanulócsoportba. Tentünk, lentünk a házba, de együtt az építőiparral. Nem volt egy kellemes időszak, viszont az, hogy végre elkészült ez az intézet, és hogy a szakma ezzel nagyot nyert, az nagyon jó érzés volt. Hogyan emlékszik vissza Ilike néni az itt töltött évekre, évtizedekre? Nekem ez nagyon kellemes időszak az életemből. Örülök, hogy itt dolgozhattam, nagyon sok szép emléket őrzök, és visszajönni, hát az egy felemelő gyönyörűség. Miért is fontosak ezek az együttlétek? Én azt gondolom, megismerni a jelen feladatait és kihívásait, és a rengeteg intézmény átszervezéssel járó nehézségeket is. Miért is tartja fontosnak Ilike néni ezt a mai alkalmat is? Mert minden tiszteletem azoké, akik ma állják itt a sarat, a lényegesen megújult és sokszor nehezebb körülmények között, de nagyon jó látni a szép eredményeket, nézni, ahogy a gyerekek fejlődnek, érnek, nézni a visszajáró gyerekeket, akik szeretettel jönnek vissza hozzánk, arról nem beszélve, hogy a magamfajta öregasszonynak, aki már igazából a nyugdíj szép emlékeivel él, nagyon nagy jó érzés idejönni és érezni azt, hogy még emlékeznek rám, még szeretnek. Tóth Jánosné nyugalmazott igazgató boldogan fogadta a meghívást a jubileumi rendezvényre. Nagyon boldogan fogadtam el a meghívást, már azért is, mert egy kicsit hűtlen vagyok, mert 2,5 éve Szentendrén élek, és elhagytam a várost. Mindig boldog vagyok, ha visszajöhetek ide. Ebben a városban éltem nagyon sokáig, 40-50 éven keresztül, a szüleim, őseim, tehát ez én nekem mindig egy nagy öröm, hogy ide visszajöhetek. És hogy hogyan gondoltam én ezt, hogy mit is jelentett nekem ez az intézet, az igazán nagy változás az az indítás volt, és a rendszerváltás utáni gyógypedagógiai ellátás. Az indítás az azért, mert hosszú évekbe telt, mire megalapították ezt az intézetet, és helyet adtak a fogyatékosságnak egy viszonylag kis szegmensének, de egy rettentő fontos fejlesztési területnek. A másik pedig a rendszerváltás után olyan törvényi változások történtek, amelyek a fogyatékosság szempontjából egy sokkal nagyobb elfogadást jelentett, sokkal nagyobb odafigyelést az épp társadalom részéről, és ugyanakkor a törvények pedig biztosították azt, hogy ezek a jogok ne esetlegesek legyenek, ne adományok legyenek, hanem tényleg belevaló élést jelentsen, és a feltételrendszernek a kialakításával az épp társadalomba be tudjanak integrálni. Persze mindenki a maga szintjén. És nekem olyan szerencsém volt, hogy az indításkor a kollégiumot vezettem, aztán elmentem a szociális szférába, kicsit hűtlenkedtem, de használt ez nekem, mert itt, mikor visszajöttem a nyugdíjazásom előtt 10 évvel, akkor viszont itt a gyermekvédelemnek az átszervezése folyt, és ez a gyermekvédelmi átszervezés teljesen a szociális szférának a feladatrendszerét fette le, és annak örültem, hogy ennek részese lehettem, és ennek a paradigmaváltásnak tulajdonképpen, amely a rendszerváltás után történt, ennek eleget tudtam tenni a mindennapi tevékenységembe. Úgyhogy én azt gondolom, hogy öröm volt kezdeni is, és öröm volt nyugdíjam előtt befejezni tulajdonképpen az én szakmai munkámat, és örömmel látom azt, hogy a mostani igazgatónő és a vezetés az ugyanolyan lelkesen csinálja a feladatokat, mint ahogy annak idején én úgy éreztem, hogy csinálom ezeket a feladatokat. A program állófogadással és kötetlen baráti beszélgetéssel zárult.